Erőtek is jelhetős bajtársak. Őszintok a velkém csinál, raptorom és a szolgáltra jelentkezem. És hát a mai nap folyamán ismételten visszatértünk a Marsra. És hát itt a kis marsi bázisunkat fogjuk úgymond folytatni. Vagyis hát inkább megmutatom azt, hogy milyen változások mentek keresztül. Ugyanis mióta utoljára találkoztunk, eléggé kibővítettem a bázist. És nagyon-nagyon sok nyersanyagot és egyéb dolgot halmoztam föl. És egy picit átalakítottam így az egésznek a kinézetét. Tehát kezdjük is, és akkor nézzük át, hogy mik azok, amik ugye változtak, mióta utoljára találkoztunk. Hát ugye erre még emlékeztettek, ugye itt, ahol most állunk, jelenleg ez az a rész, ahol ilyen raktárként üzemelünk, úgymond. És ugye itt a két raktározás, és itt van egy ilyen akkumulátor töltő, amiben, hogyha bedobjuk ugye a suit, illetve az egyéb ilyen aksikat, akkor azok szépen feltöltődnek. Minő meglepő, ugye? Itt pedig ugye vannak különbözőféle dolgok, szét vannak szortírozva úgymond a circuit boardok, tehát ebbe csak médium van, ebbe például csak large-ok, az elsőben pedig kicsik, és úgy így vannak sorba téve. Van itt ugye víz, oxigén még, egy-két ilyen egyéb apróság, ebben nem sok mindent tárolok. Ezekbe tartom úgymond az ilyen növényes dolgokat, de majd ez ugye át fog kerülni teljesen máshova. Ugye ebbe is van egy kis vésztenk még, ugye különböző növényekkel. Ugye ez az alap rész, amit ugye legelőször megcsináltunk, ugye innen már azért már elkerült egy pár dolog. Itt ugye termeljük a paradicsomot, ugye ennek kellene majd egy nagyobb rész. Itt ugye szépen növekednek ezek a retkek. Ugye itt a kis asztalunk, itt hamarosan kész lesz a krumpli. Ugye itt az oxigén és egyéb dolgok vannak. Ez pedig ugye a mag készítő, ami egyelőre így itt van még, de ez is majd át fog kerülni. Azt még ugye nem csináltuk meg, lehet, hogy mindig inkább a fő projekt már az lesz. Pont beesteledett. Ugye elmegyünk szépen aludni. Ugyanis a bázisunk már saját hálórésszel rendelkezik. El tudunk menni és le tudunk dőlni. Szunyálni egy kicsit. Egyik reggel 8-ig. Vagy akkor már úgyis világos van. Hát igen, ugye nagyjából így látszik is ilyenkor kint, hogy a bázis azért elég jól kibővült, ahhoz képest, amit utoljára. Látjátok, nincs még teljesen ugye kész. Thunderstorm, nagyon jó, a legjobb. Elmegyünk WC-re. Ezt visszük magunkkal, ez fog kelleni. Jó. Ja. Hát ugye persze, hogy most kell, hogy essen. Oké. Okay. Na szóval, tehát, hogy itt tartottunk. Úgy itt már nagyjából átnéztünk mindent. Szerintem a krumplik azok kész vannak. Úgyhogy ezeket felszedegetjük. Oké. És ezeket pedig szerintem át fogjuk tudni majd ültetni. Mert ezzel később foglalkozunk. Jó. Ja. Így tudunk kijönni a bázisból. Így ezt a kinti részt majd megnézzük. Úgy itt van egy ilyen folyosó, amin úgy tudunk közlekedni. Annyi hibát követtem el, úgy itt nem tettem légzárót, de viszont ott van. Úgyhogy hát, hogyha az oxigén az nem teljes mértékben jó még. Itt vannak ugye a fejlesztési asztalok. Ebbe a terembe teljes mértékben ide kerültek. Hogyha viszont tovább jövünk, ugye van egy másik folyosónk is, amit végig tudunk jönni. Ez itt a kajás rész, ugye itt van a frizsiderünk, ugye ahova be tudjuk dobni a krumplit, és itt a kaja készítőnk is. Ugye ez egy nagyon fontos kis dolog, hogy azért éhen halljunk.
Bocsánat, kis tűzszögési roham kapott el. Na szóval ez itt ugye a kantin, úgymond a kajáda. Ugye itt is van egy ilyen kis üveges rész, így nagyjából ki tudunk nézni. Ugye ez itt a parancsnoki hely. Ugye itt lennének a legjobb helyen szerintem az asztalok, úgy itt ki tudunk nézni, ugye ez a kantin. Itt van ugye a szállás rész. Mondom meg, még majd föl kell építsük a... Hoppá. ...dolgokat. Jó, ugye a szállás rész azt láttátok. Ugye ezen a részen van, itt van a WC, itt a hálószoba. Itt, hogyha kijövünk, akkor itt ugye már lehet is látni, hogy hogyan is néz ki ez az egész. Ide terveztem valahova a... Mi az a garást? Ugye erre a részre. Amanda pedig majd jönnek a dómok. Ugye az ilyen nagy biodómokat szeretnék letenni. Itt ezen a részen akár többet is. Itt lehet, hogy tovább megyünk, majd teszünk egy zárót. Egy ilyen íriszt. És akkor erre is lesz egy nagy biodóm, meg valószínűleg erre is, de ezt majd meglátjuk, hogy hogy fogja kiadni a történet. Ugye a stamina, kajálni is kéne közbe. Kaját kell majd csinálni, arra azt ne felejtsük el. Oké, hát ugye nagy segítség volt abban, hogy idáig eljutottunk az, hogy ez a kis Mars Trek itt van. És ugye ennek a hátuljába lehet pakolni cuccokat. Úgy írtátok, hogy tegyünk rá ilyen kis dobozt. Na most az a baj, hogy ezeket a dobozokat nem lehet ráhelyezni magára a járgányra. Tehát, hogy ennek saját inventória van. Úgymond. Tehát, hogy ezt nem tudod rápakolni. Tehát semmiképpen, semmilyen úton, módon, formában. Ezeket csak is kizárólag ugye az ATV-re, tehát erre a kis kvadra lehet fölpattintani. Viszont ez a kis monstrum gép egy az, hogy tölt magába valamennyi kis áramot, hogyha így kint hagyjuk, tehát hogyha így itt marad kint, a napelem, ami rajta van, nagyon lassan, de tölti az áramot. Ellenben viszont, hogyha megcsináljátok a kris, van egy ilyen kisebb kavicszúzót, akkor ez egy nagyon hasznos kis járgány tud lenni abban, ugye meg is mutatok, ezzel a kis kavicssal itt, ha megállunk persze, hogy ez pont egy iron van. Nem sok, de arra elég, hogy megmutassam, hogy miről is van szó. Ugye föl tudjuk így venni ezeket a köveket. És akkor valamikor így bebukkol. És így rá tudjuk hordani a platóra. Tehát, hogy egy ilyen lépcső formát alakít ki, ugye, amikor lehajtod, és szépen így föl tudod pakolni. És ebbe azért elég jó kis mennyiségű nyersanyagot bele lehet pakolni. És ugye, ha egy ilyen kibányáztok, tehát így szétszeditek, ilyen ready to load-ra megcsináljátok, akkor ugye nem csak azt a nyersanyagot kapod meg, hogyha így bepakolod, amit mindjárt itt meg is láttok. Ugye, tehát ez tartalmaz alumíniumot, szilikont, iront és kalciumot is elég jó mennyiségben. Ez nem csak alumínium van benne, hanem minden egyéb más is. És ugye ez a kő is, amit most felvettünk, igaz, hogy iron tier, de ugye most azt írja, hogy 50%-ban megteltünk amúgy. Ilyenkor nagyon lassan indul el az a gép, tehát érződik, hogy meg van pakolva. Ugye ez már a nagy kőfejtő, ami itt van nekünk. Tehát ez nem a kicsi, ez a nagy. Tehát ez a nagy gép, ez van, ugye rátérünk arra is. Tehát itt szépen meg lehet pakolni a gépet, és föl lehet állni ide vele. Úgymond. És akkor kiír, hogy unloading zone, akkor szépen csak ki kell önteni, és akkor beledúrja, úgymond a helyére. Utána pedig itt
mint ahogy eddig is, hogy összegyűlnek itt a dolgok. És itt van a sok nyersanyag, amit ugye most kiszedtünk, úgymond itt jelentkezik. Mint látjátok, én szépen sorrendbe tettem, van itt ugye urántól kezdve, szilikon, mindent, tehát rengeteg nyersanyag áll rendelkezésünkre, és itt szinte mindent ki tudunk nyomtatni. Tehát az utolsó kis darabig, tehát akár egy ilyen uránium komplett izét is, tehát így hozzáadjuk, és szépen megcsinálja az összeset a gép. Tehát nem kell neked válogatni, hogy miből mennyi kell, hanem rányomsz, és nyomtatja is ki. És szerintem ez egy nagyon kis, jó kis dolog. És ugye, mint ahogy mondtam, van a kicsi ebből a történetből, mégpedig ugye ez a Small Crusher. Tehát ez jóval kisebb, mint ugye ez, amit itt láttok. De ez is egy nagyon jó kis cucc, hogyha megépíted. Tehát ez ugye jóval kisebb. Tehát ugye ez inkább a Mars Tracker, ez nagyon jó. De rá tudsz menni össze a nagyjal is, a roverrel. Mindegy, én ezt a picit használtam, utána elgondoltam és megépítettem ezt a nagyot. És így szépen így hordozgattam be a nyersanyagokat, és nagyon sok nyersanyagot össze tudtam így szedni, hogy ezzel álljak innen el. És akkor ugye ez teljes mértékben külön áramforrásom van. Ez a két napelem, illetve az aksi és az elosztó az teljes mértékben hozzájárul ahhoz, hogy ellássa ezt a dolgot egész este áramat, tehát bármikor tudok dolgozni. Ugye a garázs az még nincs kész. Megépítette meg egy párszor, de nem tetszett sose, hogy hol volt és milyen módon volt. Úgy vízzel el kell látjuk ugye a bázist, úgyhogy az itt rendesen be van kötve. Valamiért ezt úgy érzem, mintha bugos lenne. Kevés vízre a szükségünk is mégis mindig nullás, mint hogyha valahova elfolyna a víz. Mondjuk 7,1 van raktáron. Itt 30, lehet, hogy akkor most már beáll. Ugye ezek mindig eddig nullák voltak. Most nem nagyon értettem, hogy miért. De úgy látom, hogy most kezdenek beállni. Cuccok. Ugye ez a tank szolgálna arra, hogy raktározzuk a vizet. Amivel ugye ez nem történik meg, tehát így nem tudom, hogy ez hogy és mind működik. Így viszont 6,8-at ugye ellátunk, és ugye saját magukba raktározzák. Na de nézzük tovább a rendszert, ami ugye ki van építve. Ugye azt az alap koncepciót, ezt már láttátok ugye, hogy hogy működik. Ugye van 4 napelem, 1, 2, 3, 4, ugye ez egy izére van rákötve, a másik egy másikra. És úgy próbáltam itt a kábeleket úgy szépen behúzgálni. És tettem le 4 darab szélturbinát is. Hát amik azért, valljuk be, nem a legproduktívabbak. Én szerintem. Tehát ez ilyen 5,90 meg 6,24 között ugrál. Míg egy napelem, ugye ez 42 termel naponta. Tehát hogy ez azért eléggé jó kis mennyiség. És ugye 2 darab ilyen aksi pakkon van, és azok mind a ketten külön részre vannak kötve. És mint hogy látjátok, ugye ez a 4-es be van kötve, ez még csak ilyen tervezet. Ugye ezt még ki kell bővíteni, viszont az aksi pakk az ez fullos. Tehát ugyanúgy fullos. És tehát ugye itt is van, hogy ez teljes mértékben ugye fel van jelenleg töltve, az ugye ezzel nincs probléma, nincs gond. Ez teljes mértékben ugye árammal el van látva. Ez pedig ugye szépen tölti föl magát, és ez föl is tölt ugye a nap során teljes mértékben, és az egyik, illetve a másik a kupak is ugye erre van bekötve, és ugye ez az, ami betáplálja az áramot, úgymond az egész rendszernek, amit megépítettünk, tehát az egész bázist ugye ez látja el. Ugye jelenleg 234-et használunk, és itt ugye írja is ugye, hogy mennyi a tárolt jelenleg, ugye mennyit produkálunk naponta, és ugye abból mennyi az, amit ugye este produktívvá teszünk. Ugye itt mennyi a nappali, mennyit használunk, tehát itt mindent ugye le tudtok olvasni, és ugye szépen be lehet állítani, hogy ez hogyan is működik. És először mindig ezt az akupakot használja, utána pedig a maradék időben pedig a másikat.
Tehát az, amit nekünk le van rakva, ez teljes mértékben hosszú-hosszú ideig elég. Ha térjünk rá ugye a, szerintem a játék egyik legjobb részére, magára a roverre, tehát szerintem ez a legjobb gépezet. Úgy itt építettem ki egy ilyen oxigén feltöltő rendszert, ugyanis itt ez teljesen föl van töltve. Tehát mind akupakkal, mint pedig levegővel, és mint ahogy látjátok, ugye az oxigén most itt teljes mértékben 100%-os, az áram pedig 93%. Ugye ezt itt lecsatolom, és akkor ugye ezek szépen termelik tovább itt nekünk az áram, vagy áramot, termelik tovább nekünk az oxigént, és ezt ugye szintén egy külön rendszeren látom el. Ugye alapjában véve van nekik aksi pakkuk, ami miatt termelnek valamennyi áramot, de viszont a két oxigén miatt ugye ezt meg kell erősíteni. Ugye van egy 900 kapacitásos cucc, és ugye 15 az, amit használunk, tehát ugye 5-öt használ maga a víz, és 5-5-5-öt a két szárny, azt hiszem, hogy ez is 5-öt, tehát azt hiszem úgy jön ki a izé. Igen, a 15, ilyenkor nappal ugye produktívabb a történet. Oké. Oxygen source external. Ugye ha beszállunk, teljes mértékben az oxigén is minden, jó? Hát annyi, hogy ezzel a géppel nagyon óvatosan kell közlekedni, mert elég egy rossz mozdulat, vagy rosszul állsz be valahova, rosszul fékezel, és tör mindent, tehát volt olyan, hogy picit megcsúsztam, és így az akupaknak itt nekimentem. Ennek az akupaknak is építeni kellett mindent újra, tehát hogy elég jól ki tud velünk babrálni a játék. Mi van benne? Szkenner. És ugye látjátok, ott mutatja, hogy hol van például még víz. Tehát itt tudunk szkennelgetni. Itt is van víz, ott is van víz. Egy Q betűvel lehet ezt alkalmazni. Akkor itt abban átváltunk. És szépen lehet furkászni itt a kavicsokat, meg mindent. Hát, igen. Ugye mindig az, hogy nem tudom, hogy lehet, viszont azt jól lenne beállítani, hogy ne a rakodókart vegye ki, hanem tényleg mindig először a fúrókart. Mert most jelenleg ugye ugye az van rajta, és ugye nekünk mindig inkább a fúrókar kéne, de mindig azt veszi, hogy itt látjuk, hogy mennyire van tele. Tudunk kamerát kapcsolni akár. És ugye azon látjuk, hogy hogy van, vagy pedig világítást rá. Itt pedig úgy tudunk váltani. De ugye ezt kívülről is ugye meg lehet tenni. És ugye szépen lehet furkászni a sziklákat. Görgővel lehet kibehúzni a kart. Ugye azokat, amiket föl lehet tölteni, azokat nem nagyon bántjuk. És megpróbáljuk nem bántani. Kicsit közelebb állunk. A szikla szeret így elgurulni. Jó, és akkor elvileg csak az maradt a földön, ami ahogy hívják, ugye Q-val lehet váltani a fejek között. Csak utána szépen így föl lehet ezeket markolászni. Dobálni itt a kis hátuljába. Hoppá! Azt lehet, hogy még fúrni kell. Nem csak nem jól fogtunk rá. Aha. Jó, ezt jól megétettük.
Összeszedjük itt a kis maradékot. Beleessél nekem. Néztem meg amúgy, hogy ez most vas vagy minden, de mi mindenre szükségünk van, tehát hogyha beborítjuk, ami benne van, az mindet megkapjuk, úgymond. Picit olyan furán tollat a gép. Mondjuk ezt szerintem már megtanultátok, hogy a tolatás az ilyen járművekkel nem az erősségem. Beállunk a kettő közé, és akkor szépen fölmarkoljuk őket. Fék. Úgy jó, hogy itt amúgy bentről szépen lehet kapcsolgatni mindent, akár lámpákat, meg minden egyéb dolgot, tehát akár teljes fényárba is úszhat a gép. Ugye bent az oxigén, vagy mivel fel van töltve, hogy az oxigénnel a gép, ezért nem fogyik. A mi tartályunkból a cucc, nem szépen megmarad. Próbáltam itt hagyni egy ilyen kis ráforduló részt. Rá tudjunk fordulni. Ugye egy irányból lehet csak rájönni a felhajtóra. És borítsuk ki szépen a cuccot. Ez rengeteg nyersanyagot eredményez, és sok nyersanyag pedig ugye... Ugye technológiai pontokat kapunk ezáltal, úgyhogy elég jó kis dolgokat lehet itt összearácsolni. Hát ugye vannak még úgymond technológiák, amiket még nem fedeztünk föl. Tehát most főleg inkább a bázis építésre koncentráltam. Mondom, így néz ki nagyjából a bázis egyenlőre. Ez, hogy itt ebből a roverből azért egész jó körbe lehet jár és meg lehet nézni. Mondom, ezen a részen gondoltam itt ilyen biodómokat még elhelyezni. Többet is akár lehet, hogy kivezetjük oda és akkor ott a nagy területen. Az áramot ezt viszont még biztos, hogy mindenképpen növelni kell. Azt hiszem két ilyen nagy akupak azért majd el fogja látni nagyjából mindent. Itt is lehet még akár biodómot létrehozni, ugye azokat mindent a botanikával ki kell kutassunk, és nagyjából megint este is lesz. És ugye a greenhouse, amit még ugye le kell pakoljunk, azt hiszem, hogy az már elérhető. Hogy mondtam itt, hogy óvatosan kell közlekedni, mert elég hamar halált okoz nekünk ez a gép. És azt mondjuk, hogy... Ha? Ötösre tettük át a kábel. Nem, ezek a csövek. Csak fel. Nincs több, de van. Kivettük. Jó. Nagyon hatosom volt. Szépen bedugjuk a gépet. A gép sárkányt. És megmondjuk neki, hogy amennyiben ott nem megy ki áram, akkor ide tolják ki 168-at. És így elvileg, hogyha ez fullon van, ez a cucc, akkor ide fogja szépen átpumpálni az áramot. És ugye mostantól éjszaka van, úgyhogy fogy az áram. Ugye 20-on valamennyit termelnek, úgymond pluszba azok a szélgépek. El is múlt, igen, tehát ennyi volt. Nincs több áram termelés. És ugyankor elég gyorsan lefogyasztjuk a raktározott dolgokat. És akkor ilyenkor az egyesből fogyaszt először, tehát abból szívja ki, és utána megy a kettesből kifele ugye az áram. Itt viszont ugye 24-et, 23-at azért megtermeljük,
Még pluszba, tehát ugye az minuszolódik. Tehát ilyen 200-at használunk el. Többet, 200-at. Jó, ugye ültetéssel kellene foglalkozzunk egy picit. Mert szóval le vagyunk maradva, meg kaját is kellene gyártani. Meg kell nézni, milyen magvak vannak. És következő nap mindenképpen a greenhouse lesz az, amit ugye meg kell építeni, hogy még befejezzük a bázisnak ezen részeit. Botanikába tudnánk egy pontot elkölteni. Lássuk csak, mi is az, ami van nálunk. Ez itt van. Akkor kellene viszont mindenképpen a valami mag. Hát van ez is, meg kolompár drágaság, és így kolompár lesz. Ezt elelőjük. Beállítjuk neki azt, amire szüksége van. Ugye mindennek. Itt szépen ugye írja, hogy miből mennyi kell. Ugye egyből ha rányomunk, akkor már rögtön kapják is a dolgokat. Elvileg nő a víz. Nem tudom, hogy ez hogy működik. Na mindegy. Na nézzük a fejlesztéseket. A botanika az, amiből nagyon le vagyunk maradva. Ez megvan. És a greenhouse-t is megcsináltam, nagyon jó. A dómok irányába szeretnék elmenni. Mindenképpen is majd utána jöhet a többi egyéb dolog, a greenhouse viszont ma megépítjük. Ez kell nekünk. Botany, technology access level increased. Oké. Arra gondoltam, hogy a botanikát azt mindenképpen ennek a végébe kéne kitenni. Ez csak egy ilyen ötlet mondjuk egyelőre. Ó, hát itt mi történt? Oké. Okay. Hát itt. Ez teljesen meg van javítva, és mégis itt van egy luk a padlón. Haló? Főnök? Ez itt micsoda? Ha jó. Ez nem jött össze. Mondhatni, mint javítás. Nézzük ezt a greenhouse-os történetet. Glass plate fuse. Medium circuit board kell hozzá, ráadásul 3 darab. Glass plate, ami nincs. Egyedül. Többi az van. Ezt könnyen tudunk szerezni, úgyhogy ez nem gáz. Tudom, hogyha lehet ilyen kis táblákat tenni. Ki? Hogy mi micsoda, merre van, hány méter. Ezt ide áthúzzuk. Ebből jó sok van. Legalább. Csőből is. Steel plate-ből is. Jó. Akkor ezeket el kéne pakoljuk. Small circuit van nálunk, de large, hogy medium az nincs.
Oké, ezt átdobjuk. Steel plate-ből is van egy csomó. Fuse, ez fog kelleni. Ez inkább ezt dobjuk át. Csavar is van egy rengeteg valaggal. Glass plate, aluminium plate, autóból is. Ja, nem állunk rosszul, az biztos. Nyersanyag tekintetében ezeket kitesszük. Szépen növekszik, ugye tartalék, tartályok, detektor, most ez se kell. Egyelőre. Nem tudom, hogy azt a víztartályt hogy tudnánk feltölteni amúgy. Hát, hogy annak van valami külön technológiája, vagy valami, de nem hagyja nekünk. Jó, reggel 6.30-ig alszunk egyet, és utána építjük tovább a kis bázist. Bár... Ezért kéne kaja is. Szerintem ezt itt visszabontjuk. Így az ott nem tudom, hogy miért volt olyan. És azt mondjuk, hogy ide kellene egy íris. Szerintem. Már csak azért is, hogyha bármi van, akkor ugye a bázis ezen része is le legyen zárva. Jó, viszont akkor kellene ide egy normál hosszúságú cső. Ha lehet, akkor üveges. Igen. És ez is kap egy íriszt. Mert akkor, aha. Igen. És azt mondjuk neki, hogy... Kell egy T-alak. Nem ide kell a T-alak. Bocsánat, főnök. Ide. És ide. És ezt egy normál csővel szerintem nem. Hosszabbal akkor. Nem. Nem, a hosszú se jó ide. Így. Az a baj, hogy az írszek azok mind áramot fogyasztanak. Azt mondjuk, hogy ide jön a greenhouse. Ó, egész jól néz ki így a betonos rész, hogy így lelóg. És ennek is van folytatása. Nagyon jó. Viszont...
Ezt megváltoztatjuk itt. Nem így. Így kellene, mester. Igen. És hogyha azt mondjuk ennek, hogy egy kicsivel gyere lejjebb, majd pedig forduljunk el ebbe az irányba, és kapsz egy iriszt, sőt kettőt, majd pedig ide tervezünk egy garást. Aha. Sőt, sőt, milyen, hogyha ide is tennék egy kivezetést. Két írisszel. Ugye egy feljáróval. Ugye? És ide tervezzük a garást. Ez működhet vajon? Tehát, hogyha ide letesszük a garazsat. A garazsat. Itt a garazs. Akkor ez ki tud nyílni szerintem ide a földre, és ki tudunk hajtani, és itt is még marad annyi hely, hogy föl tudunk hajtani ezére simán, hogyha kerüljük a bázist. Ez csak egy opció, most egyenlőre. Nem tudom, hogy esetleg a ti meglátásotok micsoda, de rakjuk össze. Rakjuk össze és meglátjuk. Elvileg 500 áramot kap a bázis. Hát ugye ez a rész, ez tiszta sor, ez könnyen megvan. Oké. A két iris azért kell, hogyha elfelejtem becsukni a kaput és belépek, akkor a nyomáskülönbség az elég kellemetlenül ki tudja rántani az embert. Jó, kaját kéne szerezzünk. És az eléggé tud fájni. Nem tudom, hogy a garázs mennyit fog fogyasztani meg azért. Egyelőre még ezzel jók vagyunk, úgyhogy van nyersanyag bőven, úgyhogy bármikor nekiugorthatunk a történetnek. Kell még elektromos motor, meg glass plate. Jó lenne itt a izéknél eggeszteni, csak ugye azok belül vannak, úgyhogy hiába megyek oda. Eggeszteni, hogyha belül van. Ezt meg nem nagyon akar érzékelni. Oké, nézzük ezeket a glass plate-eket. Na ilyenkor jó amúgy a kis ATV, hogyha itt van nálunk. Tehát az ilyen bázison szaladgálni, amikor már ekkora bázist létrehoz az ember, akkor ez a kis ATV, ez nagyon jól tud jönni. Ugye nem elég gyors, de viszont arra tökéletesen megfelel, hogy az ember gyorsan nyersanyagért, vagy bármilyen problémát elhárít a szaladgáljon. Kellően gyorsan mozogjon a bázison belül. Hop. Hogyha nem akar meghalni, akkor természetesen ilyenkor figyelni kell arra, hogy ilyen gyorsan érkezünk meg, és hova. Oké, azt mondtuk, hogy glass plate. Csináljunk egy 20-at. Meg elektromos motor. Rengeteg nyersanyag van, úgyhogy ezekkel nem lesz gond a legyártása. Ilyenkor már nem is szükséges elmenni szétszedni dolgokat, mert lehet, hogy több idő, mint maga az, hogy itt legyártod szépen magadnak. Itt a bázis. Ugye ezek még nincsenek kész, hogy ott tölt a gép, az összes többi viszont igen.
pedig készülnek a kis cuccok, nyomtatja kifele nekünk. Slutty. Az egyik meg is van. Glass plate. És jön mindjárt az elektromos motor. Ennyi szoba nem kellett volna. Ja. Kicsit elszámoltam a szobák számát, de ez benne van. És a main hubba, ami ott ugye középen van, az a dómus, abba be lehet tenni az asztalokat, és akkor ez sokkal jobb. Én viszont csináltam neki egy külön ilyen workshopot. Mert ugye ezt még majd át lehetne esetleg rendezni, de nem hiszem, hogy fogjuk. Igen. Ja, a Pack of Crew az azért kell elég sok. Crews. Csavarokból, meg szögekből, meg ezekből kell annyi, mint a szemét. Meg a fuse-t is azért ette. Jó. Kész a greenhouse. Na és most jön a hangár. Oha! Steel plate, cement. Próbáljuk felépíteni ezt a hangárt ide. Aztán meglátjuk, lehet, hogy ha nem jó lett megtervezve, akkor elbontjuk szépen. Tehát az nem okoz gondot. Kell még alumínium plate. És mint ahogy mondtam, hogy ez a kis járgány az ilyenkor nagyon tökéletesen megfelel számunkra. Arra, hogy szaladgáljunk A-ból B-be. Ugye a bázis körül, főleg amikor már ilyen nagy. Ezt nem láttátok? Ezt piatra félre néztem, hogy felvétellel minden rendben van-e, aztán már repültünk is. Legyen egy 25, majd hozunk még nyersanyagot. Mi kellett még? Na, míg ezt legyártod, addig mi elmegyünk, fölveszik a maradék cuccot. Üh! Jól állunk oxigénnel, meg itt is. Ebbe dobtuk be. Azt mondja, csövek. Meg steel plate. Ugye 257-re növekedett a bázisnak az áramigénye. És még nincs kész minden. Éhesnek meg éhesek vagyunk, úgyhogy... Jó, van egy csomó feltöltött taksi, nyugodjál meg. Ez nem lesz gond. Oké, alumínium plate. Egy kis csavar még, meg ugye a fuse-ok.
Nem is megyek körbe, hát minden is meg tudom építeni. Még körbe menni azért. Ó, cement! Azt felejtettük el a cementet. Jó sok izét be fog nyelni. Csavart. 590-et. Az komoly. És kellene még cement. Ilyenkor mondjuk, hogyha ketten vagyunk majd a játékban, ha egyszer jön a multi, ilyenkor azért nagyon rugalmasan és gyorsan lehet dolgozni. Ugye most ilyenkor kiabálsz a társaknak, hogy hozzatok már két cementet. De így most még neked kell elszaladni érte. Nem igaz. Van, csak nincs nálunk. Nyugi. Hoppá. Igen, és cement kellene. Tudom én egy 25-öt durrancsunk le. Írjátok meg srácok kommentbe, hogy szerintetek mi a véleményetek a bázisról amúgy. Tehát, hogy... Jó az elgondolás, nem jó az elgondolás? Mondom, ezek a izékből egy kicsit sokat tettem le. Itt a... ezekből a... workshopokból, vagy minek hívja őket a játék. Mondom, ide szeretnék még ilyen biodómokat, meg majd antennát kéne valahova még letenni, de az lehet, hogy majd itt ezen a részen lesz elhelyezve. Úgyhogy egyelőre ezek még csak tervek, még ugye nincs teljes mértékben kész minden. Meg is cementke. A nyersanyag ügyileg mostan tényleg nagyon jól el vagyunk látva. Most már a kaja termelés is stabilabbá tesszük azáltal, hogy megvan a greenhouse. Ugye ez a botanika, ez az, ami szerintem nehezen szokott beindulni, megjönni. Na nézzük, mi történik, hogyha megépítjük teljesen a cuccot. Hm? Miért nincs áram? Ja. Hát itt mi maradt ki? Haló? Ezt hogy sikerült összehozni? Jó, mindegy. És most? Ő 285-öt eszünk. Ha-ha. Na. Akkor elvileg... Elvileg... működik minden. Tehát árammal el van látva az egész bázis. Igen. Igen. Na ugye ez a garázs. Itt ugye is elég sok mindent tudunk kezelni. Itt vannak a járművek is, hogyha bent lennének. Ugye be tudunk állni a gépsárkánnyal. Itt pedig azt hiszem, hogy árammal tudjuk őket letáplálni, hogy tudjuk tölteni. Igen, ezzel meg ki tudjuk nyitni az ajtót. Csak ugye nyomba kell tartani. Ó, nagyon jól működik. Csak addig nyitottak ki, amíg hogy hívják. Ugye az iris az azért kell, a dupla iris, mert hogyha itt most belépnénk,
hogy a nyomáskülönbség az most kirántott volna minket. No information. Tudnánk ide valami falat tenni? Várjunk csak. Azt tudom, hogy van ilyen... Ez az urán, de ezt még nem mentünk rá az uránra, azt még meg fogom csinálni. Ugye ezek közül megvan minden. Airlockok. Igen. A garázsból is megvan minden. Itt ugye tudunk különböző például tankert, meg ilyeneket gyártani a... Hogy hívják, nem? De mi ez a... Ez a... Center wall panel. No információ. Ide tudnánk ilyen jelzéseket tenni valahogy? Ezt ki kell fejleszteni, nézzük csak meg. Na nézzem csak meg. Éhesek vagyunk. Ezt becsukjuk. Az nem jó, hogyha éhesek vagyunk. Igen. Available point for technological advancement. Oké. Okay. Kaja? Mennyit csinált? 22-t. Nagyon jó. Azzal leszünk egy darabig. 16 is. Hát ez nagyon jó. Így mind már jók leszünk kajával is. És hogy itt a botanikus kertünk, ami megint csak egy csomó mindent le lehet tenni, hogy működjenek, hogy itt a paradicsomot meg ezeket tudnánk termelni. Igen. Mindjárt elmenjünk azt, megnézzük azt a kutatásos történetet, csak meg akarom nézni, itt még mi az, amit le lehet tudunk tenni. Brood. Plant. Small hydroponic. Nem ez az. Á, ez lesz az. Ezt tudnánk itt letenni. Egyszer. Meg... Ezek még egyszer. Komposztáló, azt csak ide tudjuk letenni. És... Van ilyen magkészítő, azt majd amoda elbontjuk, és azt áthelyezzük ide. Meg van itt hűtőszekrény is, aha. Ezt ide le tudnánk pattintani. Mi van még? Ez. Az igen. Hát ezt, hogyha teljes mértékben megépítjük, az elég sok nyersanyag. Ezt ki akarjuk aknázni totálisan. Ide mit lehet amúgy tenni? Ezt nem. Lehet, hogy az asztalt. Semmit nem enged. Ehhez megvannak a nyersanyagok. Ehhez is megvan a nyersanyag. Ó. Oh. Kajakészítőt? Ezt inkább hagynám amoda, ha lehet. Elektronika nincs? Igen, neked is kell elektronika? Neked nem kell. És tudunk letenni dolgokat. Oké, mennyi elektronika kell? Sok.
Aha. Ennyi mosdót tudunk letenni. Nagyon jó. Source empty. Source empty. Hozzunk elektronikát. Nagyon sokat ugye el lehet bíbelődni magával a játékkal, mire minden is elkészül. Elektronika kéne. Lassan megint este lesz. Hát van még nyersanyag, úgyhogy hadd szóljon. Ha nem lesz majd, akkor hozunk. Futás! Gyorsabban! Meg kell érjük a vizet. A hidratáció miatt. Alert. Ebbe van egy kis víz, ebbe is, ebbe is, ebbe is. Mondjuk, ha éjszaka menne, lehet, hogy jobb lenne. Most azon gondolkodok, hogyha ezt a tartályt nem itt tartanánk. Hanem úgy építenünk meg a történetet, hogy letennénk ide egy pumpát. Pump station. Igen, akkor mi történne? Tehát, hogy lenne egy pumpa. Not enough materials. Na, ez sincs elektronika. Majd hagytam a kis quadot, és most kénytelen vagyok futkosni. Csak most értitek, hogy mit szeretnék, hogy ezzel tápláljuk el a vedd már föl. Kösz. Hogy 5. Ezt rákötjük. Igen. És ez elé teszünk egy tankot. Nem oxigén, nem metán, hanem egy vertikális tankot. Mondjuk így. Akkor mi történik? Nem ez. Mi nincs? Alumínium plate. Oh. Két cucc azért megette a kis nyersanyag igényünket. Azt mondja, hogy alumínium plate. Fogy az alumínium is. 50-et lekérünk. Még ez legyártja, addig úgy technológiában ott állunk, hogy elég sok mindenünk megvan. Tudunk ilyen kontrollt, meg egyéb dolgokat még kifejleszteni pluszba, de valamihez viszont nincs meg a tudományom, például a jetpackhez sem. Azt majd össze kell szedni.
Ezt tudnánk építeni, meg azt a antennát is. Igen. Pedig ugye a heavy suite-hoz kellenének dolgok. Az meg azt mondom, a botanikában ezt nem fogjuk megépíteni, mert szerintem fölösleges. Elektronikában pedig a... ezek nincsenek meg, ezek nagyon jók lennének, meg ugye az antennákat kellene behúzzuk, ugye a big antennát, meg ezeket. Kilopower. Nukleár reaktor. Ó, oh. Az jó. Hát a botanika az meg olyan, hogy lassan megy. Small dome-ot meg tudnánk csinálni. Annyig már van. Ezeket összetesszük, jó. Na fejezzük csak be ezt a kis rendszert itt, és akkor meglátjuk, hogy mit mutat. Ugye eddig olyan 10-nél több nem kellett vízből. Igen, 5. Ja. És ezt lecsökkentettük 8-ra. Te töltődsz? Nem. Továbbra sem. Pedig azt mondja, storage. 329. Nem vágom ezt a izét, ezt a rendszert. Ez továbbra is azt mondja, hogy nincs elraktározva a víz. Lehet, hogy éjszaka is futtatni kéne ezeket a vizes cuccokat. Ugye ezek most így nem termelnek semmit, mert nincs áram. És hova tűnik el a víz? 60,83 liter van ebbe. És nem tölti fel a, ebbe 106 liter. Ez komoly. Ebbe 147. Jó. Nem tudom, hogy ez miért nem töltődik föl vízzel. Vagy írja is, hogy ez amúgy vizes lenne. Mindegy, működik a víz, csak nem úgy, ahogy én szeretném. Jó. 23 óra van, és mindig van még 600... valahány áramunk. Majdnem 300 kW-ot fogyasztunk. És majdnem 4000-ünk van. Tehát bőven elégnek kéne lenni az éjszaká alatt ennek a mennyiségnek, amink van. Normál esetben persze. Kérdés, feltöltött a jármű vagy sem? Ezt mindjárt megnézzük. Elvileg föl kellett volna, hogy töltsön. Feltöltött. Jó, azt meghagyjuk töltőrésznek. Az oxigén az, ami úgy fogyott belőle. Jó, hogy használtuk. Oxygen source external. Éppen óvatosan körbe megyünk, rátesszük az oxigénre a gépet.
A lámpa. Oxygen source external. Úgy itt tudunk magunknak oxigént tölteni, meg áramot. Hogyha úgy van. Ja. Szép lassan megy, felszívja magát oxigénnel. Menjünk, aludjunk egyet, mert itt este van. Ezt nem látunk semmit. 1 óra 46. Nézzük, hogy áll az áramszolgáltatás. Jelen helyzetben. Ugye ez nullás, és most MS-t fogyasztja. Elvileg ennek ki kéne bírni reggelig, bőven. Ha nem, akkor bővítünk még a rendszeren. External oxygen detected. Keresztül futunk a bázison, éjjel halunk. Normál esetben ugye működnie kell mindennek szépen. Lehet jobb lett volna 6-kor kelni és megnézni, mennyi áram maradt. Kéne menni vécére. Gyors, megnézzük, mennyi áram maradt. Így nem kapjuk a valós eredményt, de... nagyjából látni fogjuk, hogy mi történik. Ugye már tölt. Hát egy 100-at kell levonni. Hát éppen, hogy elég lett az áram. Ugye a rendszerbe. Muszáj sajnos feltöltsön teljesen a cucc. Na fejezzük be dolgokat ide, majd ugye lehet tenni asztalokat, meg ilyeneket. Ágyat tesz le. Storage workshop, ugye majd meg kell keresni hozzá recepteket. Jó. Nem tudom, hogy ez mini small pipe. Ezzel nem nőtt a izé. Oké. Okay. Small pipe. Equalizing pressure. Kell a kis kvadunk. Hát vasból annyi van, hogy rengeteg. Snowman. Jó.
Equalizing pressure. External oxygen detected. Király, köszi. De is rakhatunk valamúgy egy íriszt. Mit lehet, hogy ide csak, csak kajakészítő egységet enged letenni. Jó. Azt mondja, hogy kellene hozzá föld, áram, víz, tehát itt minden kell ahhoz, hogy ezeket működtetni tudjuk. Nem ezt akartam. Csak visszakössz. Aha. Arra nem nagyon emlékszek, hogy ez hogy működik. Valami nyersanyag kellett bele, azt tudom, a föld miatt. Szilikontán. Most elhozom azokat a cuccokat, amik itt vannak ugye a kis raktárba. Hogy ezeket újra tudjuk-e hasznosítani. Egyszer ugye kellenek ezek, és ezek is. Nem fér el minden a kezünkbe. Jó. Mondjuk, ha ezt felpattintjuk ide, akkor ez pont elfér. Nézzük csak, hogy is volt ez a történet. A botanikás részre már annyira nem emlékszek, de majd mindjárt megfejtjük. Azt hiszem, hogy ezt föl kellett tölteni valami, van oxigén bőven. Aha. Tehát, hogy ezek azért adnak, ugye megromlott cuccok. 130. Huszonöt. Igen. De ezt akkor sem tudom, hogy ez... Szilikon kellett bele talán. Jó, ések is vagyunk, meg a battery is kezd fogyni. Azt vegyünk csak ki egy kis szilikont innen. Inventory. Megcsappantunk. Csappantok a készleteink, nagy uram. Egy-két dolog azért eléggé. Vagy a kálcium volt? Vagy mind a kettő? Meg kell nézzük. Meg kell nézni. Hogyan tudtunk földet, idézőjelbe földet előállítani? Ujjjj. Megvadult a gép. Equalizing pressure. External oxygen detected. Aha, szilikonat szólt. A szilikont kell szerezzünk. Jó. Igen. És akkor így van benne föld. Igaz? Nekünk amoda vannak paradicsomaink.
készen vannak elvileg az ültetésre. Itt ezt majd le kell bontjuk. Ezek. Na, most egyesével tudom csak áthordani. Várjunk, csak van ilyen... Van ilyen tálca, amivel át tudom vinni. Ha jól emlékszek. Azt hiszem, hogy ezt kifejlesztettük. Ha nem, akkor szívás. Szemcsök. A small. Small az van, a large az nincs. Small viszont van. Egyet. Egyet kérjünk be. Universal Wall Panel. Ebből is adjál már ennyit. Láttam én valahogy van ilyen. Igen. Ez kész. Jó. Ezt akkor használatba vesszük. Meg ezt kipróbáljuk. Hogy ez akkor micsoda? Hát ebben lehet, nem tudjuk beletenni a paradicsomot. Lehet, hogy a nagy kellett volna. Ha dehogy nem. Harcsatok ki, kicsi palánták, viszlek benneteket. A helyetekre. Igen. See nothing soil. Aha. Jó, tehát így fog ez működni. Wow! Igen. És azt mondjuk neki, hogy még be vagy ebbe. Jó, növekszik tovább, oké. És termel oxigént is. Jó, hát ez kicsit előrébb lépés lesz. Majd mindent át kell hoznunk ide. A kukoricát, meg ezeket is itt fogjuk termelni. Jó, és akkor azt mondtuk, hogy ezt kipróbáljuk, hogy ez micsoda. Ja, szerintem ezzel tudtuk volna múltkor a lukat befoltozni. Hogy tudunk itt információt tenni? Mert azt mondja, nem elérhető. Jó, mindegy, hogyha van valakinek erre ötlete, akkor azt írjátok meg, léci. Hogy ez, mert jó lenne, lehet, hogy így fölcímkéznénk, hogy így futnánk, és akkor látnánk, hogy merre megyünk. Hát nagyjából akkor így néz ki a bázis. Az a kis bázis túra rész volt, hogy hogy állunk. Megyünk még, kicseréljük az elemet, hogy most már teljes mértékben átkerült amod a mezőgazdasági cuccok, ami nagyon jó lesz nekünk. Ezt kivesszük. Most kicseréljük, most ugye megint 100%-on vagyunk, ez pedig mehet vissza a helyére, hat töltődjön. 13 óra 29 van,
Nézzük, hogy állnak a töltöttséggel az aksik. Jó, ezek szerintem meg lesznek. Ez nem lesz meg viszont. Ezt mindenképpen még erősítenünk kell. Ez nem fogja magát feltölteni egy nap alatt. Ez igen, de ez nem. Még van egy 4-es slottunk. Majd a végére még 4 darab napelemet be fogunk pattintani. Mert az elég jó kis árammal megdobja, mégis akkor hamar feltölt. Meg itt ezt is majd megdobjuk még 4-jel. Azért, hogy az autókat meg ezeket tudjuk tölteni. Úgy érdekes, hogy ez látja. Ó, de jó. Hogy örülök neki. Juhú! Végre valami jó hírja, nem? Jó, majd ezt még majd átnézzük. Ezt meg mindig nem tudom, hogy miért nem tölt föl. Mindegy, itt szerintem megkapja a kellő mennyiség. 957. Akkor nem. Kilencötvenhetet igényel is. Tíza. Tíza, hogy hívják? Aztán nem tudom, miért nem tölt föl. Mindegy. Ha valakinek van ötlete, hogy mit kötöttem rosszul, azt írjátok, mert ez üres, pont. Ebbe van. Ezeket is lehet, hogy be kéne kötni áramra. Ez még a jövő zenéje. Szóval így állunk a bázissal. Szerintem elég jól elhaladtam. Mindestől most már még van egy kis... Van egy kis felfedezés, hogy 301-et fogyaszt a bázisra. 301,51. Lehet, hogy a ma estét nem fogjuk tudni túlélni, mert nem fog feltölteni az aksi. Úgyhogy majd ezt még orvosolni kell. Ezek a szélerőművek, ezek annyira nem erősek, tehát nem a legjobb dolgok. Nem fog feltölteni. Körülbelül a felét töltötte föl, és több, mint a... Mindenképpen meg kell toljuk egy kis árammal a dolgot. Úgyhogy majd innen fogjuk folytatni. Oda még teszünk le napelemet, és akkor szerintem jó lesz. Úgyhogy én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Külön köszönet ugye a csatornatagoknak a támogatásért, illetve minden megtekintésért és likeért is. Legyen csodás napotok, találkozunk legközelebb, addig is jók lehetek, halljál és sziasztok!